Minden álmom valóra vált. Nagyon boldog vagyok, szavakat nem lehet erre találni, tényleg. 3 évvel ezelőtt is ugye már átéreztem ezt, és most már a hétvégén ugye gondoltam azért rá, hogy nagyon jó lenne, hogyha megismétlődne még egyszer. Ez sikerült, és ez a csapatnak köszönhető, a csapat erejét. Hát most nagyon erősek voltunk mentálisan, és egyszerűen nem lehetett kérdés, hogy mi lesz a végeredmény. Nagyon-nagyon sok jó játékosunk van, de azt beszéltük egész héten, hogy ez csak akkor fog működni, hogyha senki vagy mindenki megtesz mindent azért, hogy a csapat működjön. Ez látszott is mind védekezésben, mind támadásban. Nagyon okosan játszottuk, mindig megkerestük az utolsó momentumokat, amiből be tudunk fejezni, nem lövöldöztünk össze-vissza. Védekezésben meg egy igazi oroszlának voltunk. Mindig segítettünk a másiknak, hiába voltak benne hibák. Mindig egymásra néztünk, és mondtuk, hogy majd a következőt megcsináljuk. Úgyhogy én a mai mérkőzésen is csak azt éreztem, hogy mi ezt meg tudjuk csinálni. Nem tudom szavakkal leírni, hogy érzem most magam. Egyszerűen csodálatosan. Ezért küzdöttünk az egész szezonban. Nagyon boldog vagyok. Végig pozitív maradtam, és úgy gondolom a többiek is. Mondogattuk egymásnak, hogy gyerünk lányok, együtt meg tudjuk csinálni, és igen, megcsináltuk. Was a crucial game. I mean, I think to me the two best teams. Kiérezett meccset játszottunk a Várdárral. Úgy gondolom, a két legjobb csapat jutott a döntőbe. Ezért fizikálisan és mentálisan is nagyon nehéz volt. Mi mindig nehezen hiszem el. Akartuk, és a végén meg is szereztük. But I mean, we deserved it also. Úgy tűnik, hogy ő annyira ragyog, hogy napszemüvegre van szükséged. Igen, így van. Ez az anyukám aranyszínű napszemüvege. Szerencsét hoz. They bring luck. Nagyon boldog vagyok. I'm really happy. It's just a great feeling to win. Nagyszerű érzés, hogy ismét megnyertük a BL-t. Nagyon keményen dolgoztunk a tavalyi döntő óta. Profi munkát végeztünk. Ezen a hétvégén is arra gondoltam, hogy csapatként kell játszanunk, és ezt meg is valósítottuk. Hát esek lettek volna, akkor is annyira erősek voltunk tényleg fejben, meg mint csapat, hogy azt is megcsináltuk volna. Ott a 40-45. percben én is úgy éreztem, hogy fizikailag egy kicsit meg befáradtunk, de ott is akkor jött vissza a Várdár, de ott is azt éreztem, hogy miután X lett a mérkőzés, mindig volt valaki, aki plusz tudott ehhez hozzátenni, úgyhogy talán azt az 5-6 percet mondanám kritikusnak, de onnan megint visszajöttünk, és meg tudtuk nyerni. A legfelem, amikor lefújták, és egymáshoz oda rohantunk, és tudtam, hogy megnyertük a mérkőzést. I was super happy, a lefújáskor nagyon boldog, és izgatott voltam, rendkívül érzelmes pillanat volt. Nehéz meccsen vagyunk túl, fáradt vagyok, de nagyon büszke a csapatra, és örülök, hogy együtt élhetjük át a lányokkal ezeket a felemelő pillanatokat. A szurkolók rendkívül fontosak, nekünk hihetetlen volt olyan atmoszférában játszani, ami az arénában volt, örök emlék marad. A szurkolók fantasztikusak voltak, tényleg hihetetlenek. A szurkolók csodálatosak voltak, nem találok rájuk szavakat. Norvég vagyok, nem szoktam hozzá az ilyen szurkoláshoz. Ez a hétvége nagy élmény volt számomra, ebben hatalmas szerepük van a szurkolóinknak. Yes, it was from Zsuzsanna. Thank you very much. Zsuzsannától kaptam az édességet, köszönöm szépen. Rengeteg szeretetet kaptunk a szurkolóktól, azt gondolom most ők is nagyon boldogok. Örülök, hogy ismét a Győri lett az aranyérem, mindenki megérdemelte. A város, a szurkolók, ez most tényleg mindenkinek örömteli nap.